Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Hírös Históriák című magazin műsorunk 2021. évi első januári adását látják. Ahogyan az elmúlt évben, úgy 2021-ben is minden hónap utolsó pénteki napján jelentkezik magazin műsorunk, amely kiegészítve népszerű, nyomtatott helytörténeti kiadványunkat újabb és újabb érdekességekkel ismerteti meg Önöket. Mai műsorunk alkalmával bemutatjuk a 2020. decemberében megjelent nyomtatott helytörténeti magazinunkban olvasható vadászat történeti áttekintés kulisszatitkait, amely a korabeli Nagy Kecskemét pusztán zajló vadászéletben nyújt Önöknek betekintést. Szintén a nyomtatott magazinban közölt téma Páter Károly Bernát kínai misszióban eltöltött éveinek közgyűjteményi lenyomata. A jeles kecskeméti ferences szerzetes életútja azonban a holokauszt tragédiája kapcsán is kiemelt jelentőségű. A téma kapcsán stúdiónk vendége lesz dr. Tóth Szilárd főlevéltáros, az MNL Bács-Kiskun megyei levéltárának tudományos munkatársa, akivel Károly Bernát tanúság tételéről, személynek kiemelt városi jelentőségéről beszélgetünk. Végezetül ígéretünkhöz híven folytatjuk a rendszerváltás 30. évfordulóján és az azt követő néhány év során készült KTV archív felvételek bemutatását. Kérem, tartsanak velünk! Immár közel egy hónapja kézbe vehető a Hírös Históriák helytörténeti magazin téli száma, amely a koronavírus járvány okozta nehézségek ellenére újabb és újabb érdekességekkel ismerteti meg kedves olvasóinkat. A 2020 évi téli szám is példa arra, hogy mennyi olyan ismeretlen tényező van még előttünk, amely bizony egyértelmű része kecskeméti identitásunknak, azonosít bennünket bármerre is járunk a nagyvilágban. Ilyen ismeretlen terület a múltban Kecskemét pusztán zajló vadászélet, amely rendkívül mély gyökerekkel rendelkezik, és országosan is ismert, jeles személyek szabadidőtöltési szokásaiba enged betekintést. Mindezt itt Kecskeméten. Mi a vadászat? Szórakozás? Kettöltés? Akinek csak az, az olyanra szánalommal tekint az igazi vadász, mint huszár a bakára. Vagy tán szenvedély? Még az is kevés. Élethivatás. A Vasárnapi Újság 1873-ban így fogalmazta meg a vadászat miben létét és annak lelki oldalát, amely tevékenység kecskeméti vonatkozásai eddig viszonylag ismeretlenek voltak előttünk. Most azonban ennek is utána jártunk. A kecskeméti levéltárban nagyon sok minden megtalálható a Kecskemét környéki vadászatokról. Rengeteg iratban lehet kutatni, többek között arról is, hogy amikor Kecskemét földesurai idejöttek Kecskemétre vadászni, vagy a Kecskemét környékére vadászni, akkor mennyit fordított rá a város erre a vadászatra. Azután arra, hogy megbüntették az orvadászokat, akkor utána nyilván tartották a vadászokat. Mikor megalakult a vadásztársaság, annak a történetéről az iratok között rengeteg adatot találunk. De ezek az adatok, ezek egy kicsit olyan száraz adatok. A vadászat élményeiről azonban nem a levéltárban találunk adatokat, hanem olyan vadásznaplókban, vagy visszaemlékezésekben, mint például Katona Józsefnek a vadásznaplója, aki a 1824-29-ig működött vadásztársaságnak volt a notáriusa, jegyzője, leírta ebbe, hogy kik vettek részt ezeken a vadászatokon, kik voltak a tagjai ennek a vadásztársaságnak. A város nagyobb birtokosai, előjárói, azután, hogy mennyi vadat ejtettek az adott évben, ezeket is mind. Én humoros formában, egy kicsit, hogy a olvasó közönségnek is kedvet kerítsen. Nagyon izgalmas, érdekes kis olvasmány. A 19. század második feléből pedig nagyon érdekesek Gömöri Frigyesnek a visszaemlékezései, ami a korabeli vadászlapokban jelentek meg. Sorozatban írt a Kecskemét környéki vadászatokról, ebben megemlített, hogy milyen vadászatok folynak Kecskemét környékén, a hajtóvadászat, a körvadászat, lesvadászat, hogy ezeket a vadászatokat milyen területeken, Kecskemét milyen területein folytatták le. Izgalmas élményeket mesélt például a rókavadászatról, amiben ő is személyesen részt vett, különben ő egy nagyon nagy vadász volt, és
a rókavadászatnak egy izgalmas élménye, hogy háromszor próbálta a célba venni a rókát, de mindig beállt egy vadásztársa a cél közébe, és ezért nem tudta a rókát eltalálni. A róka végül is elmenekült hosszú húza vona után. Tehát ilyen izgalmas élményekről számolt be, megtudhatjuk az ő írásaiból, hogy milyen vadakra vadásztak abban az időben a keskeméti vadászok. Nyilván nem volt annyira, hogy mondjam, izgalmas, mint egy hegyvidéki nagy vadakra vadászó vadászatok, nem voltak olyan izgalmasak, de a helyi vadászaink is nagyon nagy szeretettel, nagyon nagy élménnyel űzték a vadat itt a Kecskemét környékén. Az 1856-os időszak az, amikor a Kecskemét már odáig jutott, hogy ilyen vadászterületeket alakított ki, négy vadászterületet alakítottak ki, az első a Ballószögnek a környéke, és a Ballószög, általában a tölgyes erdők voltak azok, amelyekre inkább jellemző volt, ahol vadásztak inkább, bár Bugacon a rétekeni. Tehát az első kerület volt ez Ballószög, a második kerületben volt a Kisnyír, Nagynyír, Talpája, a harmadik és Szentkirály, a harmadikban Kohári Szentlőrin, és a negyedik pedig Bugac-Bugac Monostor területe. Ezek voltak a vadászkerületek. Ebben az időszakban alakult ki ez a vadászkerület, és bérbe adta a város a vadászjogot. És ebben az időszakban még egyes emberek váltottak ki vadászjogot az adott területre, szerződést kötöttek a várossal. Ezek a szerződések is megvannak tulajdonképpen a levéltárban. Tehát tudjuk azt, hogy mennyire bérelték azt a vadászterületet az illető személye. Azután 1873. február elején megalakult a Kecskeméti Vadásztársaság. Ez volt az első vadásztársaság, aminek alapszabálya, tagnyilvántartása volt. A Vadász Egyesület, Vadásztársaság, ez végzett fővadászt tartott, vadőröket tartott. Ezeknek a feladata volt végigjárni azokat a területeket, hogy véletlenül vadorzók vagy tilosban vadászók után kutassanak, és a büntetéspénzt beszedjék. Tehát ekkor már ez a vadásztársaság bérelte ezeket a vadászterületeket a várostól. Itt Kecskemét környékén a 19. század második felére már kevesebb róka vagy farkas elejtése esett. Nagy vadak előfordultak ritkán, tehát ritkán őz, dám, bika, ilyeneket ejtettek, de jellemzően nagyobb mennyiségben nyulakat, fácán, madarakat, ugye, főleg a mocsaras vidékeken vadáztak vadkacsára, szalonkára és hasonló vadakra, a pusztákon meg nyulakra. Tehát meg volt a szabva bizonyos vadászati idény. Azt minden évben közzé tették, hogy mikortól meddig lehetett nyúlra, fácára, stb. Vadászni. Jellemzően február 1-től szeptemberig volt tilalom alatt, tehát akkor nem lehetett vadászni, utána már igen, szabad volt főleg. A vadásztársaságok száma a 20. század első felében bővült, tehát a 19. század végéig még csak egy vadásztársaság volt, és akkor a 20. században bővült a számuk, és nem csak az egyesületnek, az ilyen vadász egyesületnek a száma bővült, mert akkor már 6 is volt a 20. század első felében, hanem a vadász területek száma is bővült, tehát akkor már 7 vadászkerület volt a 20. század első felében, és akkor nyilván beleesett ebbe Városföld is. Hogy most konkrétan Városföldi vadásztársaság alakult-e, ezt így nem tudom. A levéltárban lévő iratok alapján nem. Bár nem ástam teljesen bele magam a vadászat történetébe, de persze tudunk róla, amit a levéltárban lévő iratokból tudunk. Még előtte azért érdemes megjegyezni azt, hogy 1504-től II. Ulászlónak a dekrétumától ugye tilos volt a parasztoknak vadászni, csak a nemesek előjoga volt a vadászat.
majd csak 1729-es törvény volt az, vadászati törvény, amiben már a nemesek mellett a polgároknak is megadták a vadászati jogot, tehát a jobbágyok, a parasztok nem nagyon vadászhattak. Azután például Mária Terézia volt az, aki egy évben 3 jobbágy vadászatot is engedélyezett, főleg a kártékony vadaknak a kilövésére. 1848-ban megszüntették ugye a nemesi kiváltságokat, a vadászattal kapcsolatban azonban így nem rendelkeztek, végül azonban ez a jog, a nemesi előjog is megszűnt a vadászatban, mondom, és akkor már mikor Kecskemét meghozta az 1856-os vadászati szabályzatát, akkor abban már minden tisztes kecskeméti polgárnak volt joga vadászni. Na most az ismertebb személyek közül, hát az első, akiről már szó volt, Gömöri Frigyes volt, aki nagy vadász volt. Általában a Kecskemét környékén tilos volt az agarászat, tehát hogy az agárral való vadászat. Vizslája meg nagyon kevés embernek volt. Többek között Gömöri Frigyesnek is volt egy vizslája, a Pluto nevű kutya. Azért nem nagyon vadáztak vizslával a Kecskemét környékén, mert nagyon gyors volt. Nagyon gyors a vizsla, nagyon gyors állat, és a vadász nem tudta olyan gyorsan követni, ahogy űzi a vadat a vizsla, nem tudta olyan gyorsan követni. Főleg a vadkacsa vadászatnál használtak vizslát, általában inkább kopó vadászatokat rendeztek. Tehát Gömöri Frigyes mellett azonban például, akik ezen az előbb említett rókavadászaton is részt vettek, Balázsfalvi Kis Miklóstól, Fórián Károlyig, aki országgyűlési képviselője volt a városnak, de aztán Balla Antal, városi nagyobb tisztviselők voltak, akik részt vettek az ilyen vadászatokon. Akkor ugye Szappanos István, aki az első elnöke volt a vadásztársaságnak, Balázsfalvi Kis Ferenc, akit említettünk már többek között. Hát főleg a nagyobb városi, tehát magasabb tisztséget viselő városi hivatalnokok voltak azok. Itt állomásodó katonatisztek vettek még részt a vadászatokon, de ilyen ismert nevek között szerepel Bogyó Pál, aki mondjuk érdekes, hogy ő is a vadászok között szerepel. Hát nagyjából őket tudom említeni. Nyilván gondolom Katona József is vadászott, ha már ő lejegyezte ezt a vadásznaplót. És ezt aztán a 20. században, aki például nagyon ismert név, és Kecskemétre látogatott nem egyszer vadászni, Horthy Miklós. De erről majd egy későbbiekben gondoltam, hogy erről majd írok, vagy beszámolok. Hogy miért fontos a mai vadásznak a régi kor ismerete? Talán érdekességként, hogy hogy vadásztak, milyen módszerekkel vadásztak, hogy esetleg a mostani szabályzatnak megfelelően belefér-e még az, amit régen is csináltak, hogy izgalmas megtudni, hogy elődei mennyire nem csak kedvelésből űzték-e a vadászatot, hanem szinte élethivatásként tekintettek rá többen a vadászatra, nem csak az élmény kedvéért, hanem egyfajta, még azt is mondhatnám, hogy az állatállomány védelmében is, mert ugye a vadásztársaságnak is egyik célkitűzése volt, hogy az állomány védelme, a szaporulat védelme, tehát ez is a szemük előtt lebeget. Tehát az érdekesség, ma már nem azok a területek vannak, mint a régebbi időszakban a vadászoknak. Megváltozott a földrajzi környezet is. Ma már a korabeli, az előbb említett korszak vadászai nem biztos, hogy föltalálnák úgy magukat a mai vidéken, mint abban az időszakban. Két kínai nyelvű tekercs a kecskeméti levéltárban. Páter Károlyi Bernát tevékenysége a ferencesek két világháború közötti kínai missziójában. Ezzel a címmel jelent meg a Hírös Históriák téli számában az az írás, amely a jeles kecskeméti ferences szerzetes Károlyi Bernát kínai misszióban eltöltött időszakában nyújt betekintést. A téma kapcsán stúdiónk vendége a szerző, dr. Tóth Szilárd, főlevéltáros,
az MNL Bács-Kiskun megyei levéltárának tudományos munkatársa. Köszöntelek a stúdióban, szervusz! Szervusz, jó estét kívánok! Egy remek írásod olvasható a decemberben megjelent téli számban, amely, mint említettem, Károly Bernát kínai misszióban eltöltött tevékenységéről, és ennek a közgyűjteményben leképeződő nyomaiból táplálkozik. Emellett mindenképpen fontos megemlítenünk Károly Bernát személyét, mint jeles kecskeméti személyt, aki mind a holokauszt tragédiájában, annak tompításában azt gondolom komoly szerepet vállalt, illetve Kecskemét szovjet megszállásának nehéz körülményeiben mentette, ami menthető, és odaállt a kecskemétiek mellé, a város érdekeit szolgálta. Beszéljünk róla, ki is volt valójában Károly Bernát? Károly Bernát tevékenységét én főleg a 20-as évek végétől vizsgáltam. Amit tudni lehet róla az az, hogy a kisebb testvérek társaságának, tehát a ferences rendnek volt a tagja. 1913-ban szentelték föl szerzetesnek. Több ferences rendházban is munkálkodott, Széchenyben is megfordult Vácot, Budapesten, Kecskeméten. Több helyen rövid időket töltött el. Tevékenységét én a 1920-as évek végétől vizsgáltam igazán. Ekkor a két világháború közötti Magyarországon több rendnél felértékelődött a missziós tevékenységnek a mitele, ennek támogatása. Többen házakat létesítettek Kínában is például. Így, ez így történt a ferenceseknél is, ahol több ferences szerzetes kapcsolatba lépett a rend vezetésével, miszerint ők Kínába szeretnének missziós tevékenységet folytatni. Ez egyezett a rend vezetésének a elveivel, és így Kecskemétről is több ferences szerzetes, többek között Károly Bernát is 1929-ben elindult Kínába. Ezt egy hosszú búcsúkörút előzte meg, ahol adományokat is gyűjtöttek, illetve több helyen, több nagyvárosban elbúcsúztak a helyi keresztény közösségektől, és elmondták útjuk célját, és hogy mi végre lenne ez az egész misszió. És mi volt a valós úti cél? Mi volt az, ami Károly Bernátot motiválta abban, hogy ő is csatlakozzon ehhez a társasághoz? Hát gyakorlatilag a missziós lelkület, ugye, ami ezt ugye összefoglaló szóval jellemezhetjük. Gyakorlatilag ők, amint megérkeztek ugye Kínában, nyelvtanulást követően, a kultúra megismerését követően, ugye rögtön találkoztak magával ugye a kínai, mondhatjuk azt, hogy szegénységgel, nyomorral. Ugye ebben az időszakban már egy háborús helyzet van Kínában, ugye japán csapatok, amerikai csapatok, illetve a kínai szembenállás is ugye jellemző, hatalmas a szegénység, folyamatosak ugye a folyamatos a csapatok vonulása, ugye harci helyzet, háborús körülmények fogadják őket. Ők mit szerettek volna csinálni? Tehát gyakorlatilag a tevékenységük közé tartozott ugye a hittérítés, iskolák fenntartása, keresztelések. Fontos tevékenysége volt árvaház fenntartása. Szerették volna azt, hogyha megtöbbszöröződik a keresztények léte azokon a településeken, ahol ők jelen vannak. Még nem volt még biztos érkezésük pillanatában, hogy mely településre kerülnek, mely városba, pont emiatt a háborús helyzet miatt. És végül is Pauking településre kerültek ők. Előttük amerikai misszionáriusok voltak, akik pont a háborús körülmények miatt nem vállaltak el ezt a helyet, elhagyták, és Paukingban foglaltak ők el egy rendházat. Egy-két éven belül missziós nővérek is érkeztek hozzájuk, és együtt kezdték el azt a lélekmentő tevékenységet, amit gyakorlatilag 1952-ig folyamatosan ellátták. Ugye ekkor utasították őket ki ugye a kommunisták
az ország területéről, nem csak őket, hanem az egyéb jelenlévő szerzetes rendeket is. Nagyon érdekes az írásodban, a nyomtatott helytörténeti magazinban egy képen szerepel egy kisfiúval, aki számomra is egy rendkívül meg szívszorító történet, ami mögötte van. Mit lehet tudni? Úgy tudom, hogy az háborúval kapcsolatos a gyermeknek a sorsa. Így van, így van. Tehát ugye egyik fő tevékenysége volt ennek a ferences rendháznak az, hogy árvaházat tartottak fönn. Ugye háborús körülmények között ugye épp egy elképesztő számot olvastam, hogy több millió férfiú vesztette életét, ugye 1 millió még azelőtt, hogy odaértek volna a kijelölt hadtestjükhöz, tehát nagyon-nagyon sok árva gyermek volt, és Károlyi Bernát jó kapcsolatba került egy úgynevezett Siáó Tamás nevű kisfiúval, akitnek gyakorlatilag a 1926-ban született meg egy Pauking melletti kis faluba. Az édesapját besorozták, de 31-ben harcok következtében elhunyt, 35-ben pedig az édesanyját agyonverték a kommunisták a leírások szerint, és gyakorlatilag 35-től ott élt a paukingi ferencesek által fenntartott gyermekotthonban. És aztán ő Magyarországra is jön. Így van. Tehát gyakorlatilag ugye Károlyi Bernátnak van egy betegség, ami kiújul, és nem tudják orvosi ellátását biztosítani a kínai körülmények között, ezért 1938-ban véglegesen visszatér Magyarországra. Itt folytatják az orvosi kezelését, és gyakorlatilag kinevezik a kínai misszió magyarországi felelősévé. Gyakorlatilag 1938-39-ben ezzel a Siáó Tamás nevű kisfiúval végigjárják a nagyobb városokban a keresztény katolikus plébániákat. Legfontosabb tevékenységük, hogy ilyen vetített képes előadásban elmondják, hogy ők gyakorlatilag mit csinálnak ugye Kínába, és ehhez ugye ők gyakorlatilag pénzt gyűjtöttek. Tehát adományokból volt fönntartva ez a misszió. Nagy népszerűsége volt ebben az időszakban Károlyi Bernátnak. Nagy pénzeket tudott megmozgatni, nagy pénzt tudott továbbítani. Ennek a kisfiúnak is a sajtóban is feltűnést keltett a jelenléte. Gyakorlatilag egészen 1947-ig hol itt, hol ott a sajtóban folyamatosan tudósítanak a gyermek sorsáról. És mi lett a sorsa valójában? Igen, ez egy érdekes történet. Hát ugye 38-39-ben ugye még gyakorlatilag egy 10 év körüli gyermek. Ugye egyik csúcspontja volt az ő magyarországi létének az, hogy ugye 1938. május 25 és 29 között a Eucharisztikus Virágkongresszus központi eseményen is részt vett. Úgy jellemző őt a sajtó akkor, hogy a Eucharisztikus Kongresszus ázsiai kis virága, tehát nagyon-nagyon népszerű volt a sajtóba. Ekkor még a 10 év körüli gyermek, ugye középiskoláit Budapesten és Vácon végzi, gyakorlatilag ipari technikumot végez el, és 47-ben ő beöltözik ferences novíciusnak, és egészen, tehát pontosabb részleteket nem tudok, csak amit ugye a irodalomhoz, tehát 47 és 56 között ő ferences szerzetes novícius, illetve előtte ugye ezt az ipari iskolai végzettséget szerzi meg. Úgy tudom, hogy Vácon meg Budapesten is él. Tehát gyakorlatilag ugye azután is valamilyen módon szerzetes marad, miután feloszlatják a szerzetes rendeket. Az utolsó magyarországi jelenlétéről tudósítás az, hogy még részt vett az 56-os eseményekben. Gyakorlatilag a felvonulásokon még bizonyos rendtársai arról tudósítanak, hogy részt vett, és 56 végén gyakorlatilag elhagyta Magyarországot, kiment az Egyesült Államokba, és hát ami nagyon érdekes fordulat az életének, hogy Károlyi Bernát unokahúgát vette feleségül, két fiúgyermekük született, és az egyiket vélhetően Károlyi Bernát iránti tisztelete jeléül Bernárnak nevezte el. Az USA-ban lévő életéről többet nem tudok, 1987-ben hunyt el az USA-ba. Még ennyit, amit a leírásokból lehet tudni. Beszéljünk egy kicsit, nyilván a kínai misszió a témája az írásodnak, maga az a két tekercs, de Károlyi Bernát személyisége, azt gondolom,
és azt gondolom minden kecskeméti polgár így gondolja ezt, hogy nagyon sokat köszönhet neki a város is. Így van. Hogy mit kell tudnunk róla, mi volt az ő szerepköre itt ebben a városban? 38-39-40-ben ugye lezárul ez a missziós körút, amit a kínai misszió adománygyűjtő körútja, és 1941-ben gyakorlatilag Kecskemétre helyezik, és itt indul el az a majd 8-10 éves kecskeméti pályafutása, ugye, amely a II. Világháború éveiben Kecskemét város lakosságával, ugye, illetve a II. Világháború történéseivel Kecskemét város emlékezetében összefort. 1941-ben kezdő itt házfőnökként a tevékenységét, és ugye ahol az ő igazi erényei megmutatkoztak, az ugye a 44-es évnek a történései. Ki kell emelnünk azt, hogy pontosan a kínai misszió kapcsán, hogy Károly Bernát a kommunistáknak ugye a pusztításaival, a háborús körülményekkel már Kínában találkozik ugye a 30-as években. Ő itt Kínából hazahoz egy olyan missziós lelkületet, hogy számára ugye alap az elesettek támogatása, a betegek gyógyítása, a folyamatos lelki pasztoráció. Gyakorlatilag ő nem tudott azonosulni semmilyen elnyomó hatalommal. 44 márciusában ugye már látszanak a baljós jelek, amik ugye veszélyeztetik a rendházakat, ugye a német megszállás, illetve az orosz megszállás baljós jelei. Például 1944-ben egy levéllel fordul a márciusában, egy levéllel fordul a Váci püspökhöz, melyben úgy fogalmaz, hogy mind a szélső jobb, mind a szélső baloldali diktatúráknak veszélye lehet az, hogy a ferences rendházat felszámolják. Ő ebben a kérelmében azt kéri, hogy egy plébániát, ferences plébániát létesítsenek Kecskeméten, mert abban bízott, és ezek a rendházak is abban bíztak, hogy ha a plébániai tevékenységet is ellátnak, akkor biztosabban megmaradhat a rendházuk, a helyi szerzet, mintha nincs plébánia. És ezt a mondatot kérlek engedd meg, hogy felolvassam, mert akár a szélső jobb, vagy baloldali politika ragadja magához a hatalmat, bárcsak ideiglenesen is, úgy mindazon rendházaink, hol nem foglalkozunk direkte lelkipásztorkodással, vagyis plébánia vezetéssel, ki vannak téve, hogy lefoglalják. Tehát a 20. századi diktatúráktól valójában már ekkor féltette magát a rendházat. Az időnk viszont vészesen fogy. Értem. És én azt gondolom, hogy magát a holokauszt tragédiájában való tevékenységét, illetve hát ugye a mentőakcióit, illetve a szovjet megszállás idején történteket foglaljuk össze a kedves nézőkkel. Tehát gyakorlatilag ő hazahozta ezt a missziós lelkületet, és ezt ő folytatta Magyarországon is. Tehát amikor ugye a zsidóknak ugye elkezdődik a gettóba telepítése, ő folyamatosan kiáll mellettük, már korábban például ő nem mond fel azoknak a bérlőknek, akik a kolostor üzlethelyiségei bérlik, ebben ő unikális Kecskeméten tovább folytathatták az üzleti tevékenységüket a zsidó bérlők, és ezután, mikor pedig elkezdődik a zsidók összegyűjtése és deportálása, ő folyamatosan segíti, folyamatosan zsidó mentő tevékenységet folytat, a kolostorban bújtatja a zsidó kecskeméti polgárokat, habitusban próbálja őket megszöktetni, folyamatosan kereszteli a zsidókat. Ugye emiatt ugye még gyakorlatilag a Váci püspökkel is több esetben összetűzésbe kerül. Ezután a gettóba bejár, folyamatosan próbálja a nehéz körülmények között lévő zsidókat ugye látogatni, amennyire ő neki erre eszközei voltak, sőt a visszaemlékezések szerint már a bevagonírozott zsidókat is még látogatta. Ő nekik is próbált ebben az iszonyatos helyzetben valamilyen módon lelki támaszt nyújtani, hamis dokumentumokat is kiállított, tehát minden módon próbálta ő azt a maximális, amit csak tudott, mindent megtett a zsidó emberekért. Hasonlóképpen járt el a szovjet messzás. Így van, így van. Tehát gyakorlatilag
Ugye az első orosz betöréskor ugye 1944. október 9-től 10-ére virradó éjjel már gyakorlatilag behívja, ugye, vagy ezt követő nap ugye behívja Liszka Béla polgármester magához a helyben maradó egyházi vezetőket, illetve baloldali értelmiségieket, és azt kéri tőlük, hogyha a városvezetése elmenekülők, akkor is maradjanak helybe, próbáljanak a szovjetekkel kapcsolatba lépni. Itt van egy mondat, visszaemlékezés róla, hogy például amikor a kecskeméti huszárok, akik próbálják visszaverni az állomásnál a támadást, utána meggyóntatja őket, itt is lelki támasszal látja el a huszárokat, akkor például ekkor meglátogatja a Jópásztor zárdát is, ott például segít egy tűznek a eloltásába, amiből egy hatalmas robbanás lehetett volna, és gyakorlatilag megszervezi a polgárőrséget a városba. Néhány napig mondhatjuk azt, hogy ő vezeti a várost, ő koordinálja a városnak a minden napjait, amíg nem térnek vissza a polgármester, a főispán. És aztán mégis konfliktusba kerül a kommunista hatalommal. Bizony, igen, tehát ő annyira zsigerileg nem tudta elviselni semmilyen diktatúrának a jelenlétét, hogy a prédikációiba is fölhívta a figyelmet a kommunista hatalomszerzésre. Gyakorlatilag még kórházat rendezett be az ostrom napjaiba, a rendház pincéjébe is. Gyakorlatilag ugye őt 1949-ben letartóztatják, innentől kezdve rettenetes körülmények között jéghideg, szellőzetlen cellában tartják fogva. Kiújul a betegsége, nem éheztetik, nem figyelnek oda a szakszerű ellátására. Halál előtt néhány nappal meg akarják műteni. Itt van egy olyan visszaemlékezés, miszerint kórházba szállítják, és egy rendtársa úgy tudja meggyóntatni, hogy egy nővér kiviszi őt a fürdőszobába a rendtársához, ott meggyóntatja, míg ő lefoglalja azt az ávós tisztet, aki felügyel Bernát atyára, de néhány nap múlva sajnos 1954. március 2-án ő elhunyt. Egy mondatra még talán van idő, a születésének 120. évfordulója alkalmából szülőfalujában, Almás Kamaráson egy emléktáblát avattak föl az ő emlékére. Ezt követően egy szentmisén Kisligó László püspök úr az evangélium forradalmárának nevezte őt. És itt egy mondatot még kérlek, engedd meg, hogy felolvassak. Ő keresztény értelemben lázadt a diktatúra minden fajtája ellen. Nem politikai értelemben volt forradalmár Károlyi Bernát, hanem az evangélium forradalmára. Tehát Kisrigó László az egész élet, Páter Károlyi Bernát életművét, az ő egész tevékenységét az evangéliumra fűzte vissza. Tehát nem alkudott meg semmilyen hatalommal, semmilyen megszállókkal. Ő mindig az embert nézte, akiért ő neki ki kell állnia. Megdöbbenve hallgatjuk ezeket a sorokat, amiket megosztottál velünk, hiszen biztos vagyok abban, hogy nagyon kevesen ismerjük Károlyi Bernát egész életének tanúságtételét, mondhatni vértanúságát az evangéliumért, az életért, a kecskeméti emberek, illetve hát a kínai emberek életéért. Nem kívánhatunk mást, hogy jövőben is hasonló érdekes témákkal foglalkozz, és oszd meg ezt velünk is a kecskeméti televízió nézőivel, illetve hát a Médiacentrum helytörténeti kiadványában várjuk újabb írásaitokat a levéltárral együttműködésünk fényében. Nagyon köszönjük, hogy elfáradtál a stúdióba, és további sok sikert kívánunk a munkádhoz. Én is nagyon köszönöm szépen. Köszönöm. Ahogyan országosan, úgy Kecskemét életében is jelentős változásokat hozott az 1990. esztendő, hiszen a rendszerváltás keretében megrendezték hazánkban az első szabad országgyűlési, majd az önkormányzati választásokat is. A 30 évvel ezelőtt lezajlott eseményekről stábunk és a Kecskeméti Televízió igyekezett napra kész és pontos információkkal ellátni a város lakosságát. Mai adásunk alkalmával folytatjuk az első szabad választás kapcsán készült archív felvételek bemutatását. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Nagykörös után
Kecskemét is megkezdi a választási rendkívüli műsor sorozatát a mai estével. A mai estén, ahogy emlékeznek rá, ahogy korábban is említettük már korábbi adásainkban, a pártok bemutatkozására kerül sor pártonként 3 perc időtartamban. Csak emlékeztetőül sorolom fel, hogy jövő pénteken a listát állító pártok vitaműsora fog következni, valamint a listán szereplők rövid bemutatása. Ezt követően 20-án, 21-én, 27-én és 29-én kerül sor az egyes választókerületek jelöltjeinek bemutatkozására, ekkor ismerkedhetnek meg azzal tulajdonképpen, hogy egy-egy választókerületben kire szavazhatnak majd a választás napján. 24-én szándékaink szerint az addig ismerté vált polgármester jelölteket fogjuk bemutatni hétfői adásunkban. A mai szólási sorrendet egyébként délután sorsolással döntöttük el az egyenlő feltételek biztosítása jegyében. Ennek megfelelően ilyen alapon az első szólás joga dr. Hegedűs Andrási, akivel Szabó Sándor kollégám beszélget. Tisztelettel köszöntöm itt a stúdióban dr. Hegedűs Andrást, a Magyar Szocialista Munkáspárt képviseletében. Szeretném megkérdezni, hogy a helyhatósági választásokkal kapcsolatban pártjának mi az elképzelése, mi az álláspontja? Elsősorban is tisztelettel megköszönöm a Kecskeméti Televíziónak azt a lehetőség biztosítását, hogy általam képviselt párt önkormányzattal kapcsolatos programját néhány szóba ismertessem. Elnézést. Tulajdonképpen az új alakult Magyar Szocialista Munkáspárt bebizonyította eddigi tevékenységével is, hogy elfogadja azokat a lehetőségeket, amit jelen pillanatban a rendszerváltás általa előír. Nyilvánvaló, hogy továbbra is megtartja a marxista felfogását, azonban, mint a modern pártok történetében nem egyszer, minden egyes párt odaigazítja saját maga politikáját is, ami a jelen pillanatban az ország előtt követelmény. Milyen önkormányzatot akarunk? Olyat, amely alkalmas arra, hogy figyelembe veszi a társadalmi, politikai változásokat és a gazdasági realitásokat, a város adottságát, nem utolsó sorban, és olyan célokat tűz ki maga elő, amelyek megvalósíthatók. Hiszen sok éven keresztül álmokat kergettünk, ennek talán most már vége. Elengedhetetlennek tartjuk az önkormányzati választások után, hogy a testület a gazdasági alapjait teremtse meg egy bizonyos továbblépésnek. Hiszen ez az önkormányzat tulajdonképpen egy hatalmi egyensúlyt kiegyenlítő szervnek kell, hogy legyen, amely alkalmas arra, hogy a központi kormányzattal szemben is képviselje azokat a lehetőségeket, megoldásokat, amit a tulajdonképpeni város polgárai előírnak számára. Nagyon vigyázni kell azonban, hogy külön kell választani az önkormányzaton belül a hatósági munkát, és külön kell választani tulajdonképpen a népképviseletet. Ebben az esetben meg kell, hogy jegyezzem, hogy azokat a polgárok ügyes-bajos dolgait intéző személyek, akik ott vannak, vagy oda kerülnek, olyan személyekből kell összeállítani, akik arra alkalmasak, hogy megfelelő szakértelemmel, a nép szolgálatát vállalva korrektül intézik a polgárok ügyes-bajos dolgait. Tulajdonképpen az önkormányzatnak a város politikáját kell kialakítani, azt kell képviselni. Kiemelném, hogy az önkormányzatnak és az önkormányzattal szembe egy nagyon komoly ellenőrzést kell gyakorolni.
Köszönöm. Végezetül hadd kérdezzem meg, hogy a párt minden körzetben vagy több körzetben indít majd jelöltet? Köszönöm a kérdést, hiszen az összefügg egy picit az országgyűlési választásokkal, ahol sajnos az MSZNP-nek nem sikerült Kecskeméten képviselőjelöltet választani, illetve bocsánat, jelölni. Jelen pillanatban el kell, hogy mondjam, hogy vannak öt körzetbe, választott körzetbe már jelöltünk, és van még hét olyan, amelyik a napokban reméljük, hogy megszerzi a jelöléshez szükséges ajánlásokat. Köszönöm szépen a párt bemutatását, a program ismertetését. Kedves nézőink! Ennyi fért mai műsorunk keretébe. Keressék továbbra is a Kecskeméti Média Centrum nagy érdeklődéssel kísért helytörténeti kiadványát, a Híres Históriák magazint, itt a Kecskeméti Média Centrumban, a Líra könyvesboltban, a Kóborló könyvesboltban, a Piaccsarnokban, a Könyvvárosnál és az Újságárusnál. Én ezennel megköszönöm megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!